kórházakba, a beteg ágyakhoz, a Jézus nevében. Mert te felruháztad a te gyermekeidet, felruháztad fiaidat, leányaidat, Uram, hogy imádkozzanak a betegekért, és azok meggyógyulnak. Hatalmat adtál a tiédnek, Uram, hogy kígyókon és skorpiókon tapadjanak. Az ellenségnek minden erején, minden betegséget megdorgálunk a Jézus nevében, és neveteket szólítunk benneteket, daganatos betegségek, a Jézus nevében, a Jézus nevében. Távozzatok az embereknek a testéből, a Jézus nevében. Hagyjátok el az ő csontjaikat, az ő vérünket a Jézus nevében. Mert az Isten az ember saját képmására, hasonlatosságára teremtette. Jézus nevében megdorgálunk benneteket. Depresszió, megdorgálunk téged. Halálfélelem, megdorgálunk téged. A Jézus nevében. Rossz gondolatok a Jézus nevében. Megdorgálunk benneteket a Jézus nevében. Hagyjátok el az elméket. Leveszitek a kezeteket az emberek.